Hogy mi ez, arról hozott riportot magazinunk számára Hanyi Erzsébet. Önök pedagógusok? Igen, mind a ketten pedagógusok vagyunk, kolléganők. És mi a véleményük önöknek az Arabona Diák Színpad beavató színházi előadásáról? Már harmadszor látom. Azt hiszem, hogy elfogult leszek, mert a fiam is itt van. Ő is játszik benne. Nekem nagyon tetszik. Először, amikor hallottam, hogy beavató színház, tehát Shakespeare-t fognak játszani, mondtam a kolléganőmnek is, hogy kétségeim vannak, hogy egy gyerek hogyan tud ilyet játszani. Egyáltalán tud-e egy gyerek, egy 10-14 éves gyerek ilyet játszani. És amikor először láttam, akkor én döbbentem. Ugye mondtam is kint az iskolában, hogy nem tudtam elképzelni, hogy gyerek ilyet el tud játszani. Nagyon tetszett. Ön is elfogult? Önnek is itt játszik a gyermeket? Nem, én teljesen pártatlan vagyok, és hogy mi a véleményem, hát többféle szempontból lehet ezt nézni, hogy az utánpótlás szempontjából, a gyerekek hasznos időtöltése szempontjából, vagy egyáltalán különböző készségek fejlesztése szempontjából. Én arra gondoltam, amikor a véleményükre voltam kíváncsi, hogy fontos-e ez, hogy a gyerekeket bemutassák, és hogy a társai, a többi általános iskolás társuk ebből tanuljon. Igen, én is ilyesmire gondolok, ezért soroltam föl ezeket a lehetőségeket, hogy biztos, hogy kedvet ébreszt. És nagyon jó ötlet az, hogy itt nézőközönségnek a gyerekeket hívták meg, és gondolom, hogy ez hatás nélkül nincsen. Azon kívül nagyon jó volt a választás, úgy látom, mert nekem is aggályom volt, de olyan részeket választottak, amit a nézőközönséget figyelve úgy láttam, hogy teljesen átélték a gyerekek, és azonosultak a darabbal. Itt a beavatott színházi előadáson ti voltatok a legaktívabb nézők, ti voltatok a legügyesebbek. Radnótisok vagyunk, és a magyar tanárunk, a Lívia néni mondta, hogy jöjjünk el. Kedvünk volt, meg a jövő évi tananyaghoz is tartozni. Nekem volt otthon egy könyvem, Shakespeare összes műve, és azt elolvastam többször is. Mi a véleményed az itteni előadásról? Nekem a Makláncos Hölgy tetszett a legjobban, mert azon nagyon sokat mulattak a gyerekek is. Meg a Szent Iván éjjel is tetszett. Igazi színházi előadást láttatok már? Igen, láttam. Láttam a Kárment, a Doktor Urat és a Ferdinandot. Te? Én is már sokszor voltam színházban, de Shakespeare-t még nem láttam. Ha összehasonlítanád a nagy színházi előadást, meg azt az előadást, amit itt a társaitok, tehát hasonló korú társaitok bemutatnak itt az Arabona Diák Színpadon, hogyan tudnád összehasonlítani, illetve mi a különbözőség szerinted? Amikor a nagy színházban megnézzük, azért ott is nagyon jó, de így még jobb, hogy így a gyerekek adják elő, mert nehéz szerintem nekik megtanulni ilyen jól, mert néhol voltak olyan szerepek, meg párbeszédek, amelyek hát szerintem nagyon nehezek voltak betanulni. És nagy tehetség kell szerintem hozzá. Velem szemben ül a magyar színházi világ legfiatalabb Hamletje, Lacó Balázs, a Győri Arabona Diák Színpad tagja. Hány éves vagy, Balázs? 10. Milyen szerep ez a Hamlet szerep? Jó. Szerep. Miközben mondod a Hamlet monológot, milyen gondolataid vannak? Egyelőre csak az, hogy a közönség előtt állok. Könnyű ez a monológ? Nehéz? Abban könnyű, hogy elég rövid. Egyébként elég nehéz. Kezd el, akkor légy szíves. Lenni, vagy nem lenni? Az itt a kérdés. Akkor nemes be a lélek, ha tűri be a sorsa minden nyugi, s nyilait. Vagy ha kiszáll tenger fájdalma ellen, s fegyvert ragadva véget vet neki. Meghalni, elszunnyadni, semmi több. Miért bibódik szerinted Hamlet ezeken a dolgokon? Mert nem tudja, hogy mi van a halál után. Ha meghal, teste por lesz, vagy a szelleme még Hogyan jutott eszébe Csobot Tibornak, a Győri Arabona Diák Színpad vezetőjének az, hogy 10-12 éves gyermekeket
Shakespeare-re tanít meg, olyan célral, hogy majd bemutató színház formájában azt továbbadják és tanítsák a többi társukat. A gondolat valójában már régi. Már 3 éve elkezdtük az antik görög színházzal, aztán a középkor színháza volt, vásári komédiákat is játszottunk. Valójában az a célunk, hogy a gyerekek megismerkedjenek a színházzal. Már sokszor megfogalmaztuk a diákszínpad célját, hogy valójában nem az, hogy ők játszani fognak, ha nagyobb lesznek, színészeket képzünk. Ez így nem igaz. Mi talpra esett gyerekeket szeretnénk. Hogy az életben meg tudják állni a helyüket, hogy ne legyenek gyávák, ki tudják magukat fejezni, és ehhez nagyon nagy műveltség is kell. És ehhez a műveltséghez hozzátartozik a színház, hozzátartozik Shakespeare. Shakespeare nélkül elképzelhetetlen. Ezek a gyerekek fejből tudják a Rómeó és Júlia nagy monológiait, a Hamlet nagy monológiait, kettőseit, mert ezt szerettük volna, és ők hittek bennünk, hogy ha megtanulják, ebből valaha játék is lesz. És mi voltunk a legboldogabbak, hogy mit kaptunk vissza tőlük. Azt hiszem, hogy amit már mások is megmondtak, hogy a Rómeó és Júlia ezeknek a gyerekeknek való, őróluk szól, és ők tudják legjobban eljátszani. A Hamlet nem ilyen egyértelmű, de megdöbbentő volt számunkra, hogy a lét és nem lét kérdéseiről mennyi mindent tudnak. Tudják, hogy mit kellene megmutatni. És nem úgy mutatják meg, hogy mi minden lépést, minden szót a szájukba rágunk külön, hanem ők maguk alakítják ki a játékot, és hála Istennek sikerre. Úgy látszik, hogy jó dolgot találtunk, mert a győri iskolák rajongnak ezért az ötletért, és ma is rengeteg diák volt itt, ez már a 3. előadás, de játsszuk még. Shakespeare-be avatunk.